Charlie, majom a családban. Magyar hangok, Schnell Ádám, Nyírő Bea, Szető Ádám, Kántor Kitti, Némedi Mari, Gáspár András, Dallos Szilvia. Charlie, majom a családban. A verseny. Ribeki ribek birtokán, terem a körte a nagy körtefán. S ha jő az őszidő, az aranyló őszidő. S ha jő az aranyló őszidő, és... S gyümölcse sárgán világít messze földre. Ezt nem lehet megjegyezni. Á, Gregor, gyerünk, vagy akarsz egy egyes? Lehet, hogy nem is felelek. Arra én nem számítanék. Na, gyerünk, próbáld meg újra. S gyümölcse sárgán világít messze földre, s mire a harang delet kongat, zsebében már dagadasok finom falat. S ha arra téved egy mezitlába szegény, felkiált. Kösörlegény, ám ha jön egy lány, így szól. Kislány, gyere ide hozzám, körtén van babám. Mindenki tudja, kivéve Gregor Wagnert. Ne aggódj, Gregor. Még a mamád is megtanulta. Mit akarsz ezzel mondani? Én mindig jó voltam irodalomból. Hát persze, nővérkém. Hé, hey, miért kell ezen nevetni? Ez az igazság. Mi hiszünk neked. Igen. De rajtam mindig nevettek. Köszönöm. Kapott egy e-mailt, azt hiszem. Köszönöm. Jennytől. Azt írja, délután Berlinben lesz. Charlie, engedd ide Hoppe asszonyt. Adhatna nekem egy tanácsot. Ah, én nem értek a komputerhez. Nem is kell. Emlékszik még a weboldalra, amit egy botanikusnak készítettem? Persze, onnan vettem az ötletet, hogy gyógyítsam meg a beteg fikuszt. Pontosan. Én ugyanígy ismertem meg Jennyt. A vezeték nevét még nem árulta el, de tudom, hogy virágüzlete van Potsdam közelében. És most azt kérdezi, találkozhatunk-e ma délután. Tudja egyáltalán, hogy néz ki? Mégsem kérhetek tőle fényképet. Jó, de küldhetne magáról egy képet, akkor talán ő is küld egyet. Maga szuper. Tessék. A kioldó jobbra fent. Te nem kell ez, Charlie. Csak óvatosan a virágok miatt, jó? Nézd csak, Clara. Az internetes fickó küldött magáról egy fotót. Miért? Hogy megismerjük, ha bemegyünk Berlinbe. Van egy majma. Helyes, nem? Tudod mit? Mi is küldünk neki egy képet magunkról. Az jó, de most játszani megyünk. Igor, gyere! Kurt! Hello! Jó napot! Milyen volt a nyaralás? Már vissza is jött? Ó, csodálatos. Szíria olyan izgalmas ország. Azt elhiszem. És ez itt mi? Hoztam néhány növényt a sziklakertbe. De még nincs teljesen kész. Szeretném megkérdezni, nem tudná-e addig elhelyezni a meleg házban? Na jó, kivételesen. Mert hűséges vevőm. Nagyon köszönöm. Tudtam, hogy maga segít. Csak behozom a többit a kocsiból. Sajnálom, Charlie. Nem tudom, hol lehet Pia. A telefont sem veszi föl. Jó, ma kivételt teszünk. Eljöhetsz velem a megrendelőhöz. De légy szíves, viselkedj! Marcs hátra! Kérlek! Hello,
fiatalok. Pia! Épp indulni akartunk. Hol voltál? A gyerekfarmon. Kaptunk friss répát. Itt maradsz velünk? Sajnálom. A megrendelő már vár. Mennem kell. Kár. Ciao. Gyere, Charlie. Szia! Szia, Charlie! Ciao! Mindjárt, Charlie, előbb a dingók. Ó, nem, a birkák. Mamma mia, ne az irodába. Charlie, mit csináljunk? Bravo, Charlie. Ügyes voltál. Max, én vagyok. Van egy kis gond. Ez klassz. Igen, igen, az biztos jó lesz. Megyünk és szurkolunk. De ne hozzatok ciki táblákat. Ne aggódj. Akkor jó. Most megyek vissza edzeni. Viszlát. Na végre. Anyák. Szia! Jó reggelt. Kinek kell szurkolni? Dávidnak. Berlinben van, az iskolájuk indul a holnapi országos evezős versenyen. Akkor úgy tűnik, hiába jöttem. Meg akartalak hívni titeket holnapra a tóparti nyaralóba. Ó, kár, de máskor ezer örömmel. Persze, és hamarosan bepótoljuk. Akkor üdvözlöm Dávidot, és mondjátok meg, hogy szorítunk neki. Meg jó. Lesz. Mennem kell, sziasztok! Szia! Hello. Szia! Befelé! A gyerekek épp kiengedték őket az istálóból, amikor megjött Pia. Igen. Aztán a gyerekek rohantak hozzám a répával. Aztán persze senki sem gondolt rá, hogy becsukja a kerítést. Igen, azt gondolom, a maga dolga lett volna. Igen. Megyek, hozom a kocsit. Köszönöm. Szerencséje volt, hogy utánad mentek a birkák, és nem ki az országútra. És hogy Charlie bezárta őket az irodába. Charlie, igazad van. Ki kell takarítanunk az irodát. Azt hiszem, inkább velem jön. Na gyere már! A többiek már várnak. Edgar, fontosabb dolog is van, mint Gruber úr meg az evezés. Talán neked, nekem nem. Miután végre Edgar és David is megérkezett. Könnyű futás a pályára. A futópályán majd sprintelünk. És indul! Még hogy sprint. Mi evezősök vagyunk, nem maratoni futók. Egyelőre még azok vagyunk. Ha nem kerülök be a döntőbe, nekem annyi. Hogy? Nem hallottad Grubert? Aki nem kerül be a döntőbe, nem kap támogatást az egyesülettől. És támogatás nélkül a szüleim nem tudják fizetni a tandíjat. Mitől ilyen drága az internátus? Mert nem akármilyen iskola. Ez az evezős gimnázium. Az olimpikonok bölcsője. Akarod az aranyérmet? Hát persze. Akkor szerezd meg! Szia, Otello! Ha nem, hát nem. Uncsi vagy. Na, megjöttél? És hogy ment a ribek vers? Nem is feleltem. Akkor szerencséd volt. De ne bízz mindig ebben. Szuper, Charlie, a nagyító. Ezzel tüzet csiholunk. Nem, Otello, most nem akarok játszani. Na, menj már le! Otello, lehetetlen vagy, menj már le! Otello! A fenébe, Charlie! Na, ebből tuti balhé lesz. Álmodozol? Nem, gondolkozom. És min? A hülye Klein Schmitten.
Mivel bosszantott ma megint az a hülye Kleinschmidt? Visszaadta a fogalmazást. El sem olvasta. Azt mondta, túl rövid. És milyen hosszú volt? Majdnem két oldal. Mindent leírtam, ami eszembe jutott. Jobb, mint mellé beszélni. Ebben teljesen igazad van, de... De a Kleinschmidt egyszerűen utál engem. Most írhatok egy új fogalmazást, és délután vihetem be hozzá. Na gyere! Gondoljuk át együtt. Egyáltalán mi a téma? Még azt is ki kell találnom. A legjobb valamilyen nevelési. Azt nagyon bírja. Mi lenne mondjuk a büntető feladat pedagógiai hatása? Nagyon vicces, anya. Charlie! Nem is piánál vagy? Nézd meg, mit adott a megrendelőm. Táblázatok, statisztikák, mérlegek. És ebből készítsek holnapra meggyőző marketing koncepciót. Charlie! Bár bizonyára ez a leggyorsabb megoldás. De sajnos nem igazán használható. Gyere, ülj ide mellém. Megnézzük az e-maileket. Egy mentateja az úrnak. Hoppá, asszony, maga egy angyal. És válaszolt már ez a Jenny? Sajnos nem. Se levél, se fotó. Akkor biztos titkol valamit. Öreg és csúnya. Remélem, nem. Gyere, Clara, megcsináljuk a képet. Jó, menj csak előre. Te is kertészed. Jó napot, Léman úr. Igen? 25 szál vörös rózsa holnap utára. Nem, nem, egyáltalán nem gond. Aha. Vigyem el, vagy érte jön? Világos. Jó, rendben. Akkor viszlát holnap után. Igen, köszönöm, viszlát. Kicsim, lép fel oda, az asztalhoz. Oda fel. Azt hiszem, ott jó lesz. Oké. Jó. Még fésült hátra a hajad, cicám. Ez az. Oké. Kioldó? Igen. És rajta. Gyere ide, kis öreg. Úgy jó. És mosolyog. Fiúk, itt a beosztás az előfutamhoz. David az ötödik futamban. München, Mönchengladbach, Lübenberg és Essen ellen. Jó, köszönöm. És te, Edgar, a harmadikban. Ratzebuk, Grünbach, Düsseldorf és Kiel. Ratzebuk és Kiel egy futamban? Igen, csúcsot kell javítanod. Az első kettő jut tovább, illetve a két leggyorsabb hajó a futamokból. Van kérdés? Nincs, jelenleg nincs. Akkor irány a víz, gyerünk! Sikerülni fog, Edgar. Kiel idén nem is olyan jó. Te könnyen beszélsz. Nem, itthon vagyok, de már is indulok tovább. Charlie, ne dézs már a piskótát! Bocsánat, Tina. Ha Köpnerné előbb jönne, kérem, várjon meg, jó? Oké. Köszönöm. Charlie, a piskót a hízlal és árta fogadnak. Na jó, de csak egyet. Te is. Ma olcsón adták. Mondta, hogy vin neki virágot, ha kimegy a nyaralóba. Ez gyönyörű, köszönöm, Hoppe asszony. De nem tudom, hogy kimegyünk-e ma. Inka és Ahim lemondták. Nekem meg be kell mennem az irodába. Majd én kiviszem, biciklivel. Ez kedves tőled, és a fogalmazás? Biciklizés közben jönnek a legjobb ötletek. Na jó, de óvatos legyél. Köszönöm, Charlie. Köszönöm, Hoppe asszony. Viszlát, mentem. Szia.
Mit keresel ott? Egy anyagot. Kiégettük a terítőt, gondoltam befoltozom valami maradékkal. Nem is tudsz varni. Megkérem Hoppe asszonyt. Na, ez talán jó lesz. Ez anya régi blúza. Előbb őt kellene megkérdezned. Anya! Bement az irodába. Charlie, mi van nálad? Irodalom. Maren Shearer, 7. B. Mutasd csak! Kötelesség, felelősség és döntési szabadság. 4 oldal. Nekem pont ez kell. Charlie, klassz vagy. Várj csak, mi lesz a terítővel? A te dolgod. Ah, ledőlt. Gyere, Charlie, hagyjuk aludni. Charlie! Ha? Ne, ne, most meg mit műveltél, Charlie? És most hogy lehet ezt kikapcsolni? Ó, te jóságos ég! Hoppe, asszony! Bocsánat, nem akartuk zavarni, de levelet kapott Jennytől. Már ki is nyomtattuk. Köszönöm, Charlie. És? Magának hogy tetszik? Úgy látom, van egy gyereke. Igen. Ő Clara. A kutya meg Igor. Mit gondol? Találkozzak vele? Feltétlen. Nagyon rokon szenvesnek tűnik. És? Szerinted, Charlie? Épp jókor jön. Dávid előfutam a 15 perc múlva indul. Ott lesz valahol oda. Az iskola nagy reményeket fűz hozzá. Tehát akkor elégedett a teljesítményében? Én sohasem vagyok elégedett. De abban egyetértünk a kollégákkal, hogy David pozitív irányban fejlődik. Az eredményei a főtantárgyakban jók, illetve kitűnőek. És az évfolyam őt választotta a bizalminak. Ezt mondta a telefonban. Remélem, hogy sikerül megfelelnie valamennyi elvárásnak. Nehogy az evezés lássa kárát. Az evezés a mindene, ezért is akartam Müric internátusba jönni. Már itt is van. Szia, drágám. Szia. Én drukkol neked, de bent kellett, hogy maradjon az irodában. Semmi gond. Dr. Gruber azt mondja, még 4 óránk van az indulásig. De ez most Edgar futama. Egy szobában vagyunk. Gyere. Igen. Hé, ne olyan gyorsan. Edgar, nem valami szép, mi? Itt meg mi történt? Kísérleteztem a nagyítóval. Miket művelsz? Most elmész? Igen. Még vár egy beteg. Tessék, próbáld ezzel. Szuper! Kösz, Max! Wow, ugyanúgy néz ki! Nézd meg, Charlie! Várj csak, Max! Varni is tudsz? Igen, persze, hogy tudok varni. Majd megmutatom, ha visszajöttem. Szuper! A fenébe! A cél előtt 50 méterrel még rajta voltam, de aztán a többiek belehúzt. De az időt szuper! Te vagy a leggyorsabb a harmadik helyezettek között. Igen, de van még 2 futam. Gondolkozz pozitívan, Edgar. Bejutsz a döntőbe. Mindjárt én jövök. Sok szerencsét. Mutasd meg nekik. Köszi. 25 csokrot ma estére? Hát, ez nem lesz könnyű. Azonnal hozzá kéne látnom. De kikötné meg, ha nem maga? Oké, rendben. 18 órától jöhet a csokrokért. Köszönöm. Nagyon szívesen. Akkor várom. Viszontlátásra. Clara, van még mezei katánga a melegházban?
Kimegyek, megnézem. Úgy. Megvan, vigyem be az egész csokrot. Köszönöm, kicsim, de itt is találtam. Jó. És mi lesz Berlinnál? Ó, kicsim, az nem fér bele. Sajnálom, de bepótoljuk, ígérem, jó? Segítesz nekem? Igen. Jó. Ez csúcs teljesítmény volt. David a döntőben van. És én nem hoztam fényképezőgépet. Hozza ki, hol nem. A döntőre, a díj kiosztása. Feltétlen. Dr. Gruber, szeretném hazavinni Dávidot a férjemmel. Elvinnék vacsorázni. Szerintem ez nem jó ötlet. Davidnak korán le kell feküdnie, és nem jó, ha sokat eszik. Jobb lenne, ha a csapattal maradna. A csapatszellem erősíti a győzni akarását. Ó, kérem, ne legyen olyan szigorú. Rendben. Kivételesen. De meg kell, hogy ígérje, hogy reggel korán itt lesz. Időben. Természetesen, arról gondoskodunk, és köszönöm. Gratulálok. A tiéd a legjobb idő. Komoly. Igen. Szuper. Neked. Én nem vagyok döntős. Sajnálom. Hát még én. Edgar. Dávid, olyan büszke vagyok rád. Beszéltem Gruber úrral, elenged, hazajöhetsz velem. Még át kell öltöznöm és le kell zuhanyoznom. Szia! Mit tehettem volna? Nem tudok lassabban nevezni. Hagyj engem. Csak métereken múlott a döntő. Az egyesület biztos kivétel tesz. Ezt nem mondod komolyan? Én vagyok a bizalmi. Beszélünk Gruberrel. Legalább próbáljuk meg. Legjobb lenne most. Nem akarom. Elszúrtam a versenyt. Kész, vége. Várj, hová mész? Egyedül akarok lenni. Ez nagyszerű, minden rendben. Reninek pár napig még diéta kell, de utána újra fit lesz. Na úgy, ennyi. Jól van. Meg is vagyunk. Szia, Otti. Szia. Szia. Egy pillanat, jó? Na, Charlie, megint mindent pontosan tudni akarsz. Aj, a fenébe! Van valami? Nem, nem. Csak nézzük, hogy mit művelsz. Nem tudja feltenni fogadunk? Aha. Van esetleg egy rongyotok? Rongy? Sajnos nincs. Úgy tűnik, koszos lesz a kezed. A lányok és a technika egek. Nézd, hogy bénázik. Én, húzzatok el! Dávid, te mit csinálsz itt? Segítek neked. Várj. A te csapatodban vannak? Nem, Ratzeburgból jöttek. Hová készülsz? A nyaralóba. Mennyi idő alatt érsz oda innen? Biciklivel úgy fél óra. Akkor gyerünk, veled megyek. Nem kell edzened vagy evezni? Azt csinálom, távfutás. Akkor gyerünk. Ciao, Otello. Szia, Charlie. Hiányoztál ma a menthelyen. Viszont megint minden tiszta. Szia, Max. Szia.
Herman úr nézett be, hogy bocsánatot kérjen az izgalmakért. Na, azért annyira nem volt veszélyes. A lényeg, hogy legközelebb jobban figyeljen. És küldött neked valamit. Nem, Charlie, az nem a tiéd. Az Maxé. Igazi birkagyapjú. Természetes festékkel színezve, és Herman úr személyesen kötötte. A nyár közepén. Charlie-nak minden esetre tetszik. Tulajdonképpen Charlie fedezte fel a birkákat. Megtarthatod. Házi feladat? Rosszabb, büntető feladat. Szerencsére megtaláltam anya régi fogalmazását, és csak lemásolom. Majd diktálom. Várj, hol tartasz? A fegyelem alárendeltség. A saját felelősség önállóan hozott döntéseink következetes végrehajtása. Pont. Ne olyan gyorsan. Nem is rossz ez a fogalmazás. Ez azt jelenti, hogy mindenkinek magának kell döntenie, mert azt tartja helyesnek. Nem kell megértenem, csak lemásolnom. Na, mire várunk? Dávid ígérte, hogy segít, de nem tudom, hogy hol van. A szüleinél. Elengedtem mára. Kész? Igen. A délelőtti vereség hozzátartozik a sporthoz. Ebből sokat tanulhatsz. Edgartól most valószínűleg megvonják az ösztöndíjat, és el kell mennie. A szülei nem tudják fizetni a Müdisz gimnáziumot. Te egyszerűen jobb voltál. Szerencsém volt a sorsolásnál. Edgarnak az evezés a mindene. Neked nem. Az evezés szórakoztató, de én meg vagyok nélküle. Akkor miért mentél 3 éve abba a süket evezős kimibe? Jó kérdés. Mennem kell. Le kell adnom a büntető feladatot. Aj, nem. A virág. Teljesen elfelejtettem. Majd én elintézem. Te most nem jössz? Gondolkoznom kell. Szerinted itt maradhatok éjszakára? Persze. Semmi gond. Nem kell elmondanod, hogy találkoztunk. Világos. De komolyan. Számítok rád. Szia. Szia. Jó napot, Charlotte. Max? Igen? Inka telefonált. Dávid mégis inkább a csapattal marad este. Jó. Akkor kijöhetnek a házhoz. Én is mondtam Inkának. Megkérdezi Ahimot, ha hazamegy az irodából. Mehetünk? Hát persze. Kellemes estét, Charlotte. Köszönöm, viszont kívánom. Viszlát! Charlie, vége a munkának. Nem, Charlie. Ne vidd el a műszereket, kellenek a rendelőbe. A körte ismét vidáman integett, s így szólt Ribek, levágom én. Világítson sírom mélyén. Szia, Otello. Anya keresett a büntető feladat miatt. Már rég leadtam. Hol van anya? Kiment Max-el a nyaralóba. Hogy ne, még ez is. Miért? Mert Dávid van a nyaralóban, és nem tudhatja senki. Miért? Balhéja van. Nem, csak gondolkozni akar. Charlie! Charlie, mit műveltél már megint? Charlie, nem szabad kivinni semmit a rendelőből. Add vissza Charlotte-nak a stetoszkópot. Kérlek. A nagyítót is. Kérem. Reménytelen. Charlie dolgozik. Mi az ott? Egy ismerősöm fényképe. Nem, itt a fényképen. Egy skorpió? Igen, egy
Andructus amorexi, egy afrikai vastagfarkú skorpió. Ez nagy felelőtlenség, rendkívül mérgező, egyetlen csípés elég, és... Remélem, nem történt baj. Délóta nem jelentkezett. Hol van Max? Úton a nyaralóba. Maxi, Dirk, segítened kell. Ki tudná jönni gyorsan Gerlauba? Egy veszélyes skorpió miatt. Nem, a pontos címet nem tudom. De egy virágüzletről van szó. Nyilván nincs ott túl sok. Oké, már is indulok. Viszlát! Otello, menj onnan! Otello, ez vészhelyzet! Ez lesz az. Charlie. Mondd csak, te hogy kerülsz ide már megint? Nyilván ő is aggódik Jenny és Clara miatt. Na gyere. Jenny! Jenny, én vagyok! Jenny! Nem mozdul semmi. Hívjuk a tűzoltókat. Nincs annyi időnk, Max. Psst. Ugat egy kutya. Ott a kislánya. Clara! Hol a mama? Nem mondom meg. Hogy hívják a majmot? Ő Charlie. Szia, Charlie. Jól van a mamád? Mikor láttad utoljára? Biztos történt valami. Hallania kellett a csengőt. Figyelj, Clara, lejönnél? Kinyitnád a kaput? Nem engedhetek be idegeneket. De engem ismersz? A fényképről, az interneten. De akkor sem nyithatom ki az ajtót. Szia, Charlie. Állj, maradj itt! Ne menj el, Clara! Hívom a rendőrséget. Charlie! Hová mész? Charlie, mire készülsz? Charlie! Thank you.
Rosszul vagyok, ha arra gondolok, mi történhetett volna. Normál körülmények között ezen az éghajlaton nem marad életben. Kivéve a terráriumban. Vagy a melegházban. Van elképzelése róla, hogy kerülhetett ide a skorpió? Nem is tudtam, hogy itt van. Egy pillanat. Ma Szíriából hoztak ide növényeket. De a növényszállítmányokat általában szigorúan ellenőrzik. Igen, de ezeket nyilván nem, mert egy magánszemély hozta. Akkor megvan a magyarázat. A lényeg, hogy minden jóra fordult. Igen. Igen. Na jó. Akkor menjünk. Te meg jössz a menhelyre. De én még szeretnék játszani Charlie-val. Sajnos nem lehet. Charlie-nak haza kell jönnie. Gyertek be holnap Berlinbe. Charlie-val megmutatjuk neked az állatmenhelyet, és utána elmegyünk fagyizni, na? Hogy hangzik? Az jó lesz, mama, igen. Igen? Jó lenne? Oké, rendben. Itt, Dávid. Ráérsz most egy kicsit? Nem, Berlinben vagyok, Henningek nyaralójában. Jól ment a verseny, de van egy kis gond. Nem tudom, mit csináljak. Nem, inkáig úgy tudják, az evezés klubban vagyok. Előbb veled akartam beszélni. Elég bonyolult ügy. Nagyapa! Szevasz, fiam! Csak miattam tetted meg a hosszú utat Klumbachból. Ez írtó szuper! Szerintem meg az szuper, hogy felhívtál. Aludtál egyet az elhatározásra? Igen, de nem módosítom. Abba hagyom az evezést. Ha nem indulok, nyilván Edgar kapja a helyemet. Aha. Csak nem tudom, hogy magyarázzam meg Inkának és Ahimnak. Miattuk ne aggódj! Velük majd beszélek én. De fel kellene hívnod őket, és megmondani, hogy minden rendben. Úgy lesz. Az a legjobb, ha a versenypályánál találkozunk. Mert még az edzőmmel is kell beszélnem. Jó. Connie, kérsz egy banánt? És te inkább almát, ugye? Igen. Hol van az iskolatáskátok? Hozzuk, gyere, Gregor. Otello, biztos jól vagy? Le onnan. Lefelé. Inka, üdvözöl. Most telefonált. Dávid eltűnt. Mi? Ha? És mikor? Tegnap délután. Eléggé kiborult. Megígértem, hogy visszahívod. Már is hívom. Anya, várj! Én tudom, hol van Dávid. Találkoztunk tegnap. A nyaralunkban van. És miért nem szóltál nekünk? Bocsánat, de megígértem neki. Na jó. Megmondom Inkának. Egyszerűen lelépsz, már annyira aggódtunk miattad. Tulajdonképpen mit gondolsz te? Nagyon sok mindent. Dávid hozott egy döntést, amit helyesnek tart. Egyébként én is. Habár az nem helyes, hogy így eltűnsz. Bocsánat. Legalább felhívhattál volna. Engem hívott. Nem akarta, hogy aggódjatok. És azt hiszem, ehhez a döntéshez nyugalom kellett. Nagyon okos és felelősségteljes fiú. Ez Edgar. Nem csoda! Na, jó van! Edgar, megcsinálod! Menni fog! Rajta, Edgar, menni fog! Gruber úr, mondanom kell valamit. Na, erre kíváncsi vagyok. Én... Beijedtél? Nincs merszed, behúzod a farkad? Nem gondoltam rólad, hogy ilyen gyáva vagy. Ez nem sportszerű magatartás. Dr. Gruber, beszélhetnénk? Én Dávid apja vagyok. Ha azt akarja, hogy legyek elnéző, csalódni fog Lenz úr. Engedély nélkül távozott és lekéste a döntőt. Ennek következménye lesz. Komoly következménye. Dávid azért hagyta ki a döntőt, hogy a barátja Edgar bejusson a döntőbe. Nála ugyanis nagyobb a tét.
Na és? Itt mindenki azt csinál, amit akar? Ezt nem tudom és nem is akarom tolerálni. Talán tegye fel egyszer a kérdést, hogy miért tette. Egyébként Dávid elhatározta, hogy a nyári szünet után más iskolába megy. Megint velünk akar lakni, és mi is ezt akarjuk. További szép napot. Ahogy gondolja. Dávid a barátjainak akar segíteni, és egyébként is elege van az evezős gimnáziumból. Ha így van, akkor megértem a döntését. Hello, Charlie. Szia, anya, szia, Mark. Szia, Connie. Na, kicsim, Kleischmidt mit szólt a fogalmazásodhoz? Semmit, csak adott egy kettest. Charlie, hagyd békén a dolgaimat. Köszönöm, Charlie. Tartalmilag nagyon jó, de a külalap és a helyesírás... Max, nézd meg ezt. Szerintem a tartalom a lényeg. De hát a legegyszerűbb szabályok. És a veszőt úgy látszik, nem ismered. Az pontos vesző. Ebben igaza van. Maren! Nézd, mit találtam az irataim között. A régi irodalom füzeted. Ez honnan került elő? Fogalmam sincs, de nagyon érdekes. Figyeljetek csak. A felelősség azt jelenti, hogy tekintettel vagyunk mások céljaira, kívánságaira és érdekeire. A tekintettel vagyunk egy tével, itt hiányzik egy vesző, és a másokat nagybetűvel írtad. Ez az én dolgozatom. Connie, te lemásoltad. Nem jutott semmi az eszembe. Minden esetre két tével írta a tekintettelt, és a vesző is jó helyen van. Magyar szöveg Betlen Katalin, hangmérnök Házi Sándor, vágó Fogarasi Hunor, gyártásvezető Rózsa Völgi Ilona, szinkronrendező Vági Tibor. A szinkront a TV2 megbízásából a Masterfilm Digital készítette.